Néztek, ebben a videóban meg fogok mutatni a secreteket, amelyik nekem megvan. Lesz az a Grenade Launcher, Mythic Goldfish, a Villa, Business Turret, a Chain, a Prop, ez a Prop hülyeség, nem jut eszembe a neve, teljes neve, és az Infinite Raid. Akkor a Grenade Launcherhez el kell vegyél egy RPG-t, és meg kell lőd az RPG-t az RPG-vel, és megkapod a Grenade Launcher. Akkor a Mythic Goldfishhez, ahhoz kell egy Impulse Grenade, szóval pont azt nem kapok, pont akkor váltál, egy Impulse Grenade, átmész a másik felére, itt Midas Flopperre rádobod, és megvan a Mythic Goldfish. Akkor a Zeushoz a Hunter Diamart, Zeus Hunter Diamart elveszed, ide mész a falhoz, egyet szöksz és lősz. És megvan a Thunderbolt. Akkor a következő a Turret. Mindegy, hogy ilyet veszel, ilyet vagy ilyet. Mindegy. Ide jössz egyik launchpadhez, a másikhoz is mehetsz, rálősz és kapsz egy fishing rodot. A fishing roddal ide lejössz a pálya mellett. Itt is meg lehet kapni a villámot, csak itt 50 percet is kell várni, és még 10.000 élete is van. Na, a Business Turrethez annyit kell, hogy ide elkezdesz itt horgászni, és akkor, amikor így megmozdul, mint most, akkor megkapod a Business Turretet. A következő. Akkor a következő az a Chain. Ahhoz el kell vedd Hadesnak az SMG-it, és a Thunder Zeus-t. És hogyha megvan az a kettő, akkor ide jössz és elkezdesz imótolni a Chain-nél. Na akkor a következő az a kesztyű, Nitrofizz, az nem tudom, de én még régebben úgy láttam, hogy itt van. Itt kell legyen a QR kód háta mögött. Csak nekem valami nincsen itt. Nem, hogyha nektek ott van, akkor kérlek szépen írjátok le a chatbe. Akkor ez a fagyi. Na, erről annyit lehet tudni, hogy csak nyáron lehet megkapni. Tehát csak summer, nyár. Ide kell gyere a jobb szélire, jobb sarkába, és itt imótol. És itt aztán majd meg fogod kapni a fagyit. Na akkor a prop. Ahhoz annyi kell, hogy el kell vedd ezt a pisztolyt, és ide kell gyere itt ahol át tudod cserélni a skinedet, az már és a launchpad között itt van egy ilyen checkstat, és hogyha arra rányomsz, akkor itt meg tudod a prop gunt meg tudod szerezni, hogyha arra a zöldre rányomsz. És hogyha rányomtál, akkor be fog adni egy ilyen high-ra, akkor át tudsz változni akár kisebb kacsába vagy nagyobbá, de itt ki tudsz jönni, és itt is bármivére át tudsz változni. Akkor a következő az az Infinity Blade, ahhoz annyit kell, hogy hol van, azt el kell vedd, ezt a kardot, ide kell gyere az Infinity Blade elé, és tánc, és megvan. Annyi volt a videó, új vagyok, hogyha bármi hibáim vannak, és ti tudtok segíteni, akkor megkérek szépen, írjátok le a chatbe. Egykor akarok lenni egy jó content creator, nem hiszem, hogy fogok lenni, de megkérek szépen, iratkozzatok fel, lájkoljatok, komment, és köszönöm a figyelmet, sziasztok!